A 12. kerületben az előválasztáson már sikerült legyőznünk az ellenzéket, úgyhogy június 9-én már csak a mindenféle színű Fidesz kell majd. Fonti Krisztináikat nem lesz különösebben nehéz, hiszen szemlátomást a programjukat a Megafon írja, Vince Géza bácsitól sem kell tartani, hiszen a végén majd úgyis mindenki visszalép a javára, Élő Norbert féle DK pedig... Szerencsére a kerületben sikerült egy tök jó csapatot összeraknunk, így a 12 választókörzetből 9-ben tudtok kutyapártosra szavazni, és az előválasztási megállapodás alapján az egyikben pedig Piroskára, a másik kettőben pedig két olyan momentumos rácra, akik valóban dolgoztak a kerületben. Fontos, hogy erre a 12 emberre szavazzatok, ugyanis csak így lesz többségünk a testületben, és önmagában egy polgármester nem tud túl sok mindent tenni. Oké, mi alapvetően a tettekben hiszünk, és nem az ígérgetésekben, ezért is jöttünk zavarba, amikor választási programot kellett írnunk. De szerencsére már olyan sok mindent csináltunk a 12. kerületben, és látni fogjátok, hogy a programunk ezeknek a folytatása, csak nagyobb keretek közt. Forgalomcsillapítást az agglomerációs forgalom által túlzsúfolt kis utcákon. Hulladékhasznosítási akciót szervezünk a lomtalanítási káosz megelőzésére. Arányosabb építmény és kommunális adó, a garázsok adómentessége. Kevesebb lakóparkot, több zöldet. Körforgalmat az Orbán térre és a Márton Áron térre. A kerületben működő civil szervezetek érdemi támogatása és együttműködések serkentése az egyházi és szakmai szervezetekkel. Önkormányzati buszjáratot időseknek, iskolásoknak. Megmondhatod, hogy mire költik a pénzed. Közösségi költségvetés. A kutyapárt a kampány pénzének egy jó részét már eddig is megpályáztatta, és értelmes dolgokra költöttük. Ha megnyerjük a választást, a kerületben is lesz közösségi költségvetés, ahol ti dönthetitek majd el, hogy mire költsük a pénzeteket. Utakra, járdákra többet költünk. Igazi verseny a közbeszerzéseken. Nemet mondunk a NERD kiszolgáló építési szabályzatra. Felbontjuk az előnytelen szerződéseket. A lakók önkéntes munkájának becsatornázása, szociális, idős gondozás, környezetvédelem és városfelújítás területén. A Covid lezárások idején a segítségetekkel több száz kerületi idősnek tudtunk segíteni, bevásárlásban, vagy éppen amire szükségük volt. Ugyanígy számtalan kérést tudtunk szintén a ti segítségetekkel teljesíteni, ahol valami kerületi rászorulónak kellett éppen egy használt műszaki eszköz. Ha mi leszünk az önkormányzat, megteremtjük majd a lakosság önkéntességének bevonásának megfelelő kereteit, akár a szociális, akár a városfelújító területen. Ez egy olyan kerület, ahol az önkormányzat segítségével azt a pár száz rászoruló családot simán megsegíthetnék a gazdagabb lakók. Interaktív önkormányzatot és interaktív honlapot, ahol látszik, hogy hogy állnak a lakosok által megkezdett ügyek. A félkész lomkoronasétány bontjuk el, és a helyét adjuk vissza az erdőnek. Megszüntetjük az értelmetlen kifizetőhelyeket. Pár éve sikerült itt megszüntetnünk a teljesen értelmetlen és a gyakorlatban kifizetőhelyként működő vagyonnyilatkozat ellenőrző bizottságot. Ha mi leszünk az önkormányzat, olyan embereket szeretnénk látni a bizottságokban, akik tényleg értenek hozzá és valóban dolgoznak. Ezért külsős bizottsági tagok csak olyanok lehetnek majd, akiknek van szakirányú végzettségük, vagy megfelelő tapasztalatuk az adott területen. Mélységeiben feltárjuk az elmúlt évek korrupcióit. Önkormányzati tulajdonú üres lakások és üzlethelyiségek hasznosítása szociális, kulturális és piaci alapon. Bevezetjük az igazi, független helyi sajtót. Átlátható önkormányzatot hozunk létre, mert minden polgárnak joga van tudni, mire költjük közös pénzünket. A kerületben üresen álló önkormányzati tulajdonú lakások felmérése és ahol lehet inkubátorházak létrehozása, legalább egy ilyet tervezünk, és szeretnénk egy raktár-rakteret, ahol a kerületi felajánlások, amiből sok van, akár tárgyi eszközök gyűjthetőek és a rászorulók között szétoszthatóak. Ferencvárosban az alpolgármesterünk pár év alatt összehozott egy nagyon frankó inkubátorházat, hogy a helyi művészeknek, alkotóknak végre legyen közösségi terük. Mi ennek a mintájára egy hasonlót szeretnénk csinálni a 12. kerületben is, mert itt valóban nagyon nagy szükség van új közösségi terekre. Sétáló utcát és közösségi teret a Böszire. Bicikli út az Alkotás útra. Önkormányzat, ami beszél veled. Június 9-én szavazzatok! A Kutyapárt, a Momentum és a Hegyvidék Jövőért Egyesület. Jelöltjeire a 12. kerületben.